Sziasztok! Megnézzük, hogy a szeretett személlyel mi a helyzet, mit lehet róla tudni, hogy van ő, hogy viszonyul hozzátok. Szóval a szokásos dolgokat megnézzük. És mielőtt belekezdenék előtte, jelzem, hogy a jövő hétvégén lévő workshopra, aminek a címe a találkozás az ikerlánggal, és tulajdonképpen nem csak az ikerlángoknak szól, hanem általában véve is a különleges párkapcsolatokról, beleértve a lelkitársakról is. Szóval, hogy erre a workshopra még néhány napig lehet jelentkezni, aztán a későbbiekre majd esetleg az is lesz még. De erre a mostanira tényleg csak néhány napig és csak néhány hely van már. Úgyhogy aki gondolkodik rajta, az ne sokat gondolkodjon, mert egészen új dolgokról hallhattuk szerintem, amit még eddig nem nagyon publikáltak sehol sem, mert én nem nagyon olvastam róla, úgyhogy ezeket osztom meg, amit én máshonnan, más forrásból tudok. Jó, akkor lássuk, hogy mi a helyzet ezzel a szeretett személlyel. Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi életéről, helyzetéről, bármi. Mi az ő jelenlegi helyzete? Tele van kétségekkel, és az is lehetséges, hogy amennyiben egy olyan személyről van szó, és akkor ez az A verzió, amennyiben egy olyan személyről van szó, akinek van párkapcsolata, vagy van az életében egy olyan valaki, aki hát nagy hatással van az ő életére, akkor vele kapcsolatosan vannak félelmei, illetve olyan félelmei, hogy kiderül az igazság, de olyan félelmei is lehetnek, hogy az az egész dolog, ami hozzáfűzi ehhez a személyhez, itt, akivel mondom, lehet, hogy van párkapcsolata, mert itt egy gyermek is itt van, ahhoz azzal nem őszinte. Szóval, hogy azzal azt így hazugságban tartja, vagy hát egy álomvilágba ringatja, és fél, hogy kiderül az igazság. Ez is lehet, és ez az A verzió. B verzió az, amikor nincs a képben ilyen személy, viszont van neki mégis egy olyan valaki, aki tőle idősebb valaki, és azzal kapcsolatosan vannak neki félelmei, olyan is, hogy talán nem mond neki igazat, talán nem becsapja őt, hogy nem megbízható, pedig ő egy hosszú távú dolgot szeretne vele kezdeni, egy teljesen új dolgot, de teljes félelemben, kétségben van, hogy most megbízhat-e benne, vagy sem. Na, akkor nézzük itt a féltékenységre, mit kapunk. Mi ez itt milyen féltékenységgel kapcsolatos? Hát kifejezetten ezt a gondolatot erősítik meg, amit most itt utóbb mondtam, hogy amiatt vannak kétségei, hogy hogyan fog alakulni. Tehát közben elég sok minden jött így, most azért voltam így zavarban, hogy most melyiket mondjam először. Tehát, hogy mi van akkor, hogyha ő beáldoz mindent, és akkor kiderül, hogy ez teljesen hiába való volt. Vagy mi van akkor, hogyha ő
ő tulajdonképpen egy olyan döntést hoz, aminek hatására mindent elveszít. Itt az az állapot van, amikor az ego küzd az érzésekkel. Ez itt nagyon nagy, tehát hogy így gyakran hoz bennünket az élet ilyen szituációba, hogy amikor azt tesztelik a föntiek, hogy mennyire bízunk bennük, és amikor azt tesztelik, hogy megbízunk-e annyira, hogy beáldozunk mindent az anyagi síkon, beáldozzuk-e azt, amit úgy gondolunk, hogy csak mi tudunk előteremteni, hogy a mi dolgunk az, hogy megteremtsük a mindennapra valót, és hogy nekünk olyan munkahelyünk és olyan anyagi biztonságunk legyen, amilyet mi elgondolunk, és itt most azt látom, hogy ő neki egy ilyen dilemmája van, hogyha ő most mindegy, hogy ez a személy most egy meglévő társ, vagy egy új valaki, a lényeg az, hogy neki ezzel a dilemmával kell szembesülnie. Ez a fő itten mind a két esetben, hogyha meglép valamit, és ugye ez csak az, hogy mit lép meg, az attól függ, hogy melyikre esetről van szó, de mindenképpen egy lépés az számára ezt a teljes anyagi biztonságvesztést eredményezi az ő gondolata szerint. Viszont, mint mondtam, általában ez egy teszt, hogy merjünk-e úgymond ugrani a bolond módjára, a semmibe, merjük-e magunkat rábízni az égi irányításra, az égi vezettetésre. Ő most ezen aggódik, ezen küzd. Na és akkor most az özvegyasszonyra kérnék szépen, hogy ki ő, mi ő, esetleg kapunk-e választ erre, hogy ki ő, mi ő. Ez a személy egy olyan személy lehet, aki neki a múltjához, aki őt a múltjához köti, vagy a múltjára emlékezteti, a gyerekkorára, arra a hitrendszerére, arra, amiben ő úgymond felnevelkedett, arra a körülményre, ahogyan gyerekként megélte az életet, ahogy gyerekként ő látta a dolgokat, és ez a személy, ez egy ilyen. És ez még mindig azt mondom, hogy mind a kettő variációra igaz, tehát lehetséges, hogy akinek van egy párkapcsolata, és ott fél, hogy kiderül az igazság, fél, hogy kiderül az, hogy ő valójában ezt a hozott gyermekkori mintái miatt élte meg, vagy éli meg azt a párkapcsolatot, és nincs mögötte az, amit esetleg mutat, vagy ha a másiknálról van szó, a másik verziónál, akkor pedig ott attól félhet, hogy olyan nagy a különbség a között, amit ő hozott a múltjából, amiben ő felnevelkedett, ahogyan ő eddig esetleg élt, és aközött, mint amit ez a személy mutat az ő számára, vagy ő kérne tőle, hogy ez túl nagy a különbség, és ugye itt látjuk, hogy ez a valódi bizonytalankodásának az oka, és hogy így ennek az újdonságnak a beengedése, ez egy nagyon nagy bizalmat kíván tőle, és nem elsősorban a nőtől, bár ezt ő nem tudja, ő azt hiszi, hogy tőle, vagy vele szemben kell neki bizalmat. Sokkal inkább szerintem az égiekbe kellene bíznia, hogy legyen úgy, ahogy akarják, és ha azt akarják, akkor engedjem el, akkor engedjen menni. Nagyon-nagyon sokszor tapasztaltam meg, hogy amikor engedtem menni, akkor milyen jó dolgokat kaptam helyette, és ez bár nagyon megrázó tud lenni, amikor megtörténik az elengedése az anyagi világbeli elképzelésünknek,
az nagyon megrázó tud lenni, de utána meg ugyanilyen hatalmas élmény az, ahogyan pótolják, vagy kárpótolják az embert. Na, megnézzük, hogy akkor te ebbe a képbe hogy jössz, esetleg hogy jössz ide, hogy gondol rád ez a szeretett személy, tehát miképpen viszonyul hozzád. Tehát a kérdés az, hogy ez a szeretett személy a néző iránt mit gondol, mit gondol most ő, milyen gondolatai vannak veled kapcsolatban, a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak. Úgy látom, hogy a múltban van, a múltjában vagy legalábbis a múltjában volt, vagy a múltatokban van olyan időszak, vagy volt olyan időszak, amikor nagyon tüzes és nagyon szenvedélyes kapcsolódás volt köztetek. Valami aztán történhetett, ami miatt most ő úgy éli meg, hogy ez nincs, ez őrült nagy veszteség a számára. Ugyanakkor azt is éli, hogy olyan, minthogyha a sors leckéztetné őt, mert ez valahogy nagyon mélyen érinti, lelkileg nagyon mélyen érinti meg. Na nézzük itt, mit jelent ez a szenvedély, a szerencsétlenség. Elképzelhető, hogy itt most arról beszélnek a lapok, hogy miért lett vége, vagy annak a szakasznak miért lett vége, miért érzi ő úgy, hogy valamit elveszített, mert hogy ő rájött közben arra, hogy ő a félelmei miatt olyanokat is mondott a múltban, attól való félelmében, hogy elveszít, hogy olyanokat is mondott a múltban, amit aztán nem tudott betartani, és ez bizony sokszor megesik szerintem a nőkkel is, mielőtt itt bárki ítélkezni kezdene. Tehát, hogy most arra gondolok például, amikor elkezdünk úgy öltözködni, vagy úgy viselkedni, hogy a másiknak tetszünk, és akkor attól való félelmünkben, hogy nem azért, mert mi úgy érezzük jól magunkat, hanem azért, hogy neki megfeleljünk, hogy neki tetszen, és közben mondjuk mi nem érezzük kifejezetten jól magunkat abban az állapotban, ahogyan úgy viselkedünk, vagy öltözünk, vagy csinálunk bármit. És amikor ilyet teszünk, akkor bizony ugyanilyen hamisságot csinálunk, mint amit itt nála lehet látni. Tehát, hogy ő attól való félelmében, hogy elveszít téged, nem őszintén kommunikált, vagy nem őszintén csinál dolgokat, és ennek végül is az lett az eredménye, hogy veszteséget kell most megtapasztalnia. És itt most folytatom az előbbi gondolatmenetet, hogy amikor mi is meg akarunk felelni másnak, egy társnak, vagy elkezdünk úgy csinálni, hogy kedveskedni akarunk neki, vagy és akkor közben meg lemondunk dolgokról, akkor nem tudjuk, hogy ez bizony bennünket is ide fog vezetni. Úgyhogy ez most azért is mondtam el, hogy amikor először úgy érzi az ember, hogy ez így, hát nem kelek, vagy nem, én nem ezt csinálnám szívem szerint, akkor ott meg kell állni, és elgondolkodni ezen, hogy most akkor, ha én nem ezt csinálnám, akkor mit csinálnék helyette? És akkor jobb esetben, ha lehet a társal kommunikálni, akkor érdemes vele erről beszélni, hogy figyelj, én tudom, hogy te ezt szeretnéd, de ez én nekem nem esik jól. És ha ő elhagy, akkor neki nem ránk van szüksége, hanem arra, amit mi mutatunk, amit mi hazudunk, és ő nem tud a valósággal szembenézni. Persze nem azt mondom, hogy ez az első vagy második randin, de ez már a sokadik találkozás, vagy egy hosszabb kapcsolat esetén ez figyelmeztető jel lehet, és ezt érdemes ezen elgondolkodni. Na mindegy, megnézzük, hogy a veszteségre mit tudhatunk meg veled kapcsolatban, miért gondolja így a veszteséget.
Nagyon értékes vagy tehát úgy, igen, tehát te egy drága kincs vagy a számára, viszont ezt lehet, hogy ő nem tudta elmondani. Lehet, hogy ő nem tudta, vagy tudja ezt kimondani, mert fél attól, hogy túl sokat ad magából. Most ez jön valakinél, ez nagyon gyakori női és férfi oldalon egyaránt szerintem. Tehát ez eljátszuk már a találkozások legelején, eljátszuk azt a szerepet, hogy jaj, nem mutatok meg magamból mindent, mert akkor hát, ha ő megismer engem, és akkor nem fog, és akkor visszakanyarodtam az előbbihez, szóval nem fog akkor szeretni, vagy nem fogok tetszeni neki, és akkor mit fog hozzá szólni, és akkor elkezdünk nem teljesen őszinte dolgokat mutatni, aztán beljebb megyünk, attól való félelmünkben, hogy a másikat megbántjuk, és utána pedig már az őszinte valót megmondani, az egy teljesen új szakaszt eredményezne, amit meg nem tudunk felvállalni, tehát ott már nehéz helyzetbe kerülünk. Ő valahogy így gondolja ezt, hogy hiába vagy egy kincs az ő számára, tengernyi dolog áll annak az útjában, hogy egy új szakaszt indítson veled. Na, azt hiszem, hogy megnézzük, hogy mit érez irántad. Megnézzük, hogy mit érez irántad ez a szeretett személy, úgyhogy az a kérdés, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak a néző iránt ennek a szeretett személynek. Úgy látom, hogy újra és újra feltör benne a vágy, hogy veled legyen, hogy veled megéljen mindenféle dolgot, de ugyanakkor pedig hatalmas szomorúságot is megél, lehet, hogy a jelenlegi kapcsolatotok miatt, mert hogy reménykedik valami változásban, valami tényleges változásban, és akkor itt most az utazásra kérnék szépen, hogy milyen változás az, amiben ő reménykedik. Lehetséges, hogy ugye az elején volt AB verzió, az A verzió, hogyha neki van valakije, mondjuk családja, akkor abban reménykedik, hogy ott történik majd valami változás, és ott nem fog kiderülni a te létezésed. Ha pedig a B verzió, hogy te vagy az a személy, akivel kapcsolatban nincs kellő bizalma, hogy bízhat-e benned, hogy nem fogod becsapni, akkor pedig abban reménykedik most, hogy ott történik majd egy olyan, ami az ő félelmeit, az ő kétségeit majd eloszlatja, és akkor jobban tud bízni a te benned is, hogy amit esetleg veled kapcsolatban gondol, vagy veled kapcsolatban tervez, akkor annak nagyobb valószínűsége lesz, és ezzel kapcsolatosak a reményei, hogy mi fog történni, és a vágyai miről szólnak, arra kérdezünk rá, hogy miről szólnak az ő vágyai. Az anyagiakról szólnak a vágyai, tulajdonképpen itt megint megjelenik az, hogy újra és újra az jön elő, hogy a gyerekkorában szerintem ő neki túlságosan is anyagiasságra fókuszált a családja, túlságosan is
ez volt a középpontban, hogy a jólétben élni, vagy jobb létben, mint ahogy most élünk, ez attól függ, hogy kinél hogyan. Tehát mindenképpen beteges méreteket tudott ölteni az, hogy mennyire a vagyonra fókuszáltak, vagy ebben nőtt bele, és sokkal kevésbé foglalkoztak például a lelki összhanggal, az őszintességgel, hogy a másikra hogyan tudunk tekintettel lenni, a másik érzéseire, hogy ezt megtanítsák neki, és akkor itt látom néha a kommentben, hogy úgy hivatkozik tehát hogy valaki írta, hogy ez egy kifogás, amikor az ősökre hivatkozik meg a családra. Nem kifogás. Ez mindenkinél reflexbe. Ezek a minták, ezek úgy működnek bennünk. Az egyik videóban beszéltem arról, hogy hogyan szedjük fel, vagy hogyan testálják ránk a szülők, nagyszülők az ő mintáikat, és ezt nem könnyű meghaladni. Aki azt mondja, hogy könnyű, az semmit nem tud erről. Én az enyémeken évek óta dolgozom, és jól haladok, ahhoz képest, hogy látom, hogy mennyi mindentől kellett megszabadulni. Most, amióta például a családi karmaoldást csinálom, azt is hónapok óta a családomot terhelő fogadalmak, eskük, átkok, ilyen minták, amiket az ősök létrehoztak, azokat dolgozom fel, és bizony nagyon fájdalmas. És én magamról tudom azt, hogy ilyen mintákat ledolgozni, lerakni, hát én egy ilyen mintalerakáson napokig tudok sírdogálni, tehát hogy így nem hiszem, hogy ez egy könnyű dolog, de olyan, mintha neki hasonló problémával kellene megküzdenie, úgyhogy ha ilyen a szeretett személyetek, akinek lehetnek ilyen problémái, akkor az együttérzéssel azzal tudtok neki segíteni. És nem úgy kell együtt érezni vele, hogy elmondom, hogy jaj, de együtt érzek veled, nem. Belülről, a lélekből érkező együttérzéssel tudunk segíteni a másik embernek. No, akkor még itt a szomorúságra kérdezek, hogy miért érzi ezt a szomorúságot és a fájdalmat. Lehetséges averzió megint, hogy ahol arról van szó, hogy meglévő kapcsolata van, hogy ott abban a kapcsolatban a vállás az nagyon heves dolgok, tehát nagyon heves lenne egy vállás, egy nagyon sok veszekedéssel, vitával, sőt, hát mondom, ami olyan aljassággal tele lehetne, és ez az, ami őt például meg is rémítheti, hogyha ez a verzió érvényes. Tehát ott ugye az elejétől kezdve azt látjuk, hogy ott hatalmas félelmei vannak ezzel kapcsolatban. Ha nem erről van szó, tehát hogy nem arról van szó, hogy averzió, hogy van neki valaki, akkor pedig az a szomorúságának, illetve a fájdalmának az oka, hogy olyan nagy változáson kellene neki keresztül mennie ahhoz, hogy ti ezt megéljétek, ezt a tüzes, szenvedélyes együttléteket, amiről, és azt így hosszú távon, tehát egy ilyen felvállalt kapcsolatban, hogy egyelőre ő erre nem képes. Tehát ez a két verzió azoknak, akik vagy kapcsolatban vannak, tehát egy harmos kapcsolódásban van szó, vagy pedig a simáknál pedig erről van szó, hogy neki kellene egy őrült nagy változás, ugye az előbb már volt rá utalás, szóval, hogy itt ő
hát semmiképpen sincs könnyű helyzetben, az látható, így lelkileg. És gyanítom, hogy mivel a párkapcsolatok általában azokat a problémákat szokták megmutatni nekünk, amivel mi magunk is küzdünk, úgyhogy valami hasonló, remélhetőleg nektek kisebb teherrel, de bennetek is ott van, vagy bennetek is lehetnek ilyen dilemmák, ilyen eldöntendő kérdések, vagy aminek utána lehetne nézni, úgyhogy hát ezért is beszélek így az érzelmi hátterekről, hogy ennek érdemes utána járni. Na és akkor megnézzük, hogy hogyan alakul ennek a szeretett személynek a nézőhöz való viszonya, vagy következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat a néző a szeretett személytől, mire számíthat. Annak ellenére, hogy nagyon heves, szenvedélyes megélései lehetnek újra és újra, de ezt így jól titkolja. És hiába van neki ilyen nagyon erős érzése, hiába tombol benne a vágy, mégis fél attól, hogy ezt megmutassa. És akkor itt a féltékenységre kérek, hogy miért fél ettől. Úgy gondolom, hogy neki megint averzió, hogyha van párkapcsolata, akkor ott nagy viták, veszekedések, kirohanásokra számítana, ezért, ha nincsen ez a meglévő párkapcsolat, akkor viszont lehetséges, hogy benne magában van egy elköteleződéstől való félelem, és ez van a háttérben, ez az, amit neki le kellene gyűrni. Ez lehet indok arra, amit az elején láttunk, hogy ő nem bízik abban, hogy te megtartod azt, amit mondtál neki, vagy amit feltételez veled kapcsolatosan. Tehát az ő bizalmatlanságának az alapja, az tulajdonképpen ez, és ezt megint csak magában kell tudnia legyűrni. Na de megnézzük itt ezt az utazást. Lehetett itt a múltban olyan kommunikáció, a részedről, vagy valaki részéről, akit ugye itt nem ismétlem meg, vagy akit az özvegyasszony jelöl, ami arra vonatkozik, hogy mi az érték, az érték az ő számára, tehát mármint ennek a személynek a számára, megint az ABV verzió, és hogy ezt az értéket, illetve ennek a felvállalását, ezt megint csak nehezen tudná ő elképzelni, vagy nehezen tudja ő pillanatnyilag elképzelni, és tehát hogyha mondjuk azt, ha ő párkapcsolatban van, akkor ő pillanatnyilag nem tudja elképzelni még, ugye láttuk ott az előbb, hogy a vállásnál azt ő úgy gondolja, hogy ez lehetetlen, megvalósíthatatlan. Ha nem vállásról van szó, akkor a párkapcsolat amiatt megvalósíthatatlan, amit itt mondtam, hogy ő egyelőre az elköteleződéstől való félelme, az olyan nagyon nagy, hogy mindent rávetít és mindent akadályként él meg. Pedig lehet, hogy itt a múltban azért itt elhangzott már erre vonatkozólag igény, és lehet, hogy ez foglalkoztatja is őt. Sőt, valószínűleg igen. Tehát, hogy így, ha beszéltetek róla a múltban, akkor ez őt foglalkoztatja, és
tulajdonképpen az egész vetés erről szól akkor, hogy ő ennek hatására elkezdett ezen agyalni, és elkezdett ezen erre különböző terveket kidolgozni, de jelenleg még csak ebben a fázisban tart, viszont én azt gondolom, hogy ez így nagyon szuper, hogy ő egyáltalán már gondolkodik azon, hogy ez a személy mit mondott neki. És ez nagyon fontos, hogy egyáltalán belegondol, hogy mit mondott neki, mi az érték az ő számára, és hogy ehhez milyen változásra volna szükség. Tehát, hogy ez egy nagyon nagy átalakulást jelent mindenkinek az életében, hogyha egy másik személynek a szavait komolyan vesszük, és megpróbáljuk integrálni a saját életünkbe. És önálló úgy látom, hogy ez történik, pillanatnyilag, illetve a következő napokban erre lehet még számítani. Mint ahogy én meg arra számítok, hogy jó sokan megnézitek, és jó sok embernek segít majd ez a példák ismét, amiket így érzelmileg így meg tudok osztani. Köszönöm, hogyha megírjátok a kommentben azt, hogy ezt hogyan élitek ti meg. Köszönöm, ha lájkkal vagy bármilyen jelzéssel a kommentben, például akármilyen jelöléssel támogatjátok a csatornát, hogy minél több mindenkinek mutassa meg a YouTube szoftvere, mert van, amikor még a feliratkozóknak sem mutatja meg. Azt látom a statisztikában, amiket nekem mutatnak. Szóval, hogy így ösztönözni a YouTube számítógépét, agyát, az, hogy mutassa már meg másoknak, és hát ha ők is tanulhatnak belőle, ebben tudtok segíteni a csatornának, és aztán köszönöm a lájkokat és a feliratkozásokat is, és mint mondtam az elején, a workshopra a leírásban megtaláljátok a linket, ahol többet olvashattok róla. Ha személyesen szeretnétek egy egyéni konzultációt kérni, ami online van alapvetően, tehát hogy így beszélgetés formájában, akkor az is a link megtalálható, illetve az e-mail cím a leírásban. Ezekre nyugodtan tudtok keresni, de ha nem, akkor majd itt találkozunk legközelebb, addig és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!